Na itt mi történik, kérem? Nem lehet úszni a szökőkútba. Azok ott fürdik. Jó napot kívánok maga. Igazából nem úszik. Szabálysértés. Entering the fountain is strictly prohibited. But I'm not even fully in, just my feet. Adjon ki egy... Figyelmeztessük. You are free to go, but no one steps into the same fountain twice without a ticket. Senki sem lép. Ezt a dumát. Senki sem lépett kétszer ugyanabba a szökőkútba jegy nélkül. Bele a benzintócsába előbb a dohányozós. Hát, ja, végül is igen. De még mindig élünk. Szia Wardam, hello, hello. Szép estét, mi újság? Hogy vagy? If Mills wins, we'll all be homeless. Na. Nem találok bizonyítékokat, annyira összettem az első pályán, hogy már nincs több, értitek? Nincs mit összeszedjek. I'm telling you, she was looking straight at me, like I was the only man on the planet. SUX 6000. Már megismerem messziről. Várjatok, itt ezzel mi van? De fel kéne mennünk? Aha. Itt a létre, megvan. Végre itt van és jöhet a kaja és pihi. Jó étvágyat! Mi az ebéd? Vagy ebéd? Mi a kaja? Mit teszel? Mi volt teszel? Ebédre vodast tettem most. Littering is against the law. It's an act of revenge. I was loyal and she betrayed me. Trouble in a relationship is no excuse for littering. What? I mean my boss. She fired me after all these years, so I'm spreading confidential papers. Let everyone know the fraud her company is up to. Ezután elengedem, adjon ki egy figyelmeztetést. You can go, but remember, revenge results from weakness. Forgiveness requires strength. Yeah, sure. Have it your way. Közbizalom. Jaj, te táskát loptál, ha ezt előbb tudom, haver, akkor viszont úgy megbüntetlek, hogy mint annak a rendje, most már mindegy. Nem baj, kell a közbizalom is. De hogy tényleg, hogyha ezt előbb tudom, akkor nincs menekvés, akkor 100-as. Ilyen tükörtelen sült, füstölt szalonna tortilla. Az igen, tudsz élni. Akkor energiával, csém. Mondjuk mondanám, hogy fenn leszel hajnalig, de nem, mert elkap a kajakóma, aztán szundi lesz. Screw Delta City. OCP is gonna throw us out of here to start construction. Ja, most ötletet merítettél reggelihez, Debil Angel úr? Holnapra? Az lesz a reggeli ötlet? Ó, hello. Itt van valami. Na, hát nem szedtem még össze mindent, már találtam is. Bizonyítékokat. Nagyszerű, hát ennek örülök. Ura, maga... Mi a lófüttyöt csinál itt? You are committing an act of vandalism. Yeah, did the guy from the poster send you? Compliance with the law has no political affiliation. Jó, figyelmeztessük. Máma jó napom van. I will not issue a ticket at this time, but remember, dreams are difficult to build and easy to destroy. You know nothing about politics, but thanks anyway.
Úgy is van. Megvan a 6/6. Úgyhogy visszatérhetünk a közfeladatokhoz. Vagyis nem, bocsánat, ezek voltak a közteendők. Ez itt mi? Perhaps you have a hearing problem. The lady said no. You're right. That is what she said, officer. I've got to check my hearing aid. Thank you, Robo. Meg kell That néznem guy was giving me the hallókészüléket. creeps. Megvédted az ártatlanokat. Ezt a dumát, öcsém, nagyon jó dumák vannak benne. Oké, kiválasztjuk gyorsan a célt. És akkor van még ez a terroristás dolog, ezt menj a gyanús lakásba, megyünk oda. Ez itt micsoda? They're opening Delta City in a few weeks. Those people will need to clean their suits somewhere, and then the money will come pouring in. Itt egy lopott cucc, haló. Mosodába. Pénzt mosunk. Azért nehogy ám már. All they're playing are sequels. I hate sequels. Why didn't you come up with something original? Jó, összességében elég sok minden evidencet megtaláltam, várjunk csak, teljesített, többit ezt nem mutatja. Elsődleges, másodlagos, jó, mehetünk, szerintem így már ás lesz az értékelés. Csináljuk a fő feladatokat. Ezt a feladatot adta nekünk az OCP-s csóka. Gyanús lakás. Nézzük, hogy ez mi. Kedves macska segítő, ne etesd a macskákat pincében, összeszaharják az egész helyet. Oké. 12-es lakás vizsgálat. Lopott óra. Plusz 25 pont. Daddy, what was that? Go back to your room, sweetheart. It's just someone on the staircase. 12-es lakás, ez melyik? Ez még egyel föntebb lesz. Mint hanyámra adta volna ki a galambbetetőknek, igen. Ő is szokott hagyni ilyen üzeneteket? Hamis pénz. Ki az a hülye, aki itt hagy egy kötek hamis pénzt? Ott egy botló zsinór. Gondolom az valami bomba lesz. Aha, csapda észlelve hatástalanítás befejezve. Ja, ennyi? És kész is. Hol a bomba? Haló? Kicsit nézzünk már körül. Közben nézzek a lábam elé, ezerre nehogy baj legyen. Régi pizzás doboz, az ügy szempontjából irreleváns, nagyon jó. Semmi gyanús, elektronikai eszközök. Egy kartondoboz tele dokumentumokkal az ügy szempontjából lényegtelen. Aha, el van tolva a polc, azt mindjárt megnézzük. Ott bujkál benn valaki, csak még előtte ezt a szobát gyors megnézem itt. Fürdőszoba. Üres. Felvitte a lakóknak, hogy a... ja, az mondjuk egy elég gusztustalan dolog, igen, amikor bentről ledobálják a cuccot. De szerencsére kertes házban lakok így. Nálunk ilyen nincs. Na, megjöttem. Dokumentumok. Bérleti számla. Tárolóegység
Ügyfélazonosító, vásárlás, Detroit, Michigan. 210 dodes, OCP oktató anyag. Telefon. Válaszoljunk a hívásra. So OCP is ordering you to break into the apartment of a reporter they don't like? Any comment before I write a story on that? I am here to investigate domestic terrorism. OCP sent you to my safe house because they want to know what I have on them after the bank incident. Oh. I assume there is more if you cannot store everything here. I found a rental bill for a locker in a storage facility. Make up your mind. First you let me go at the bank, and now, when I'm actually starting to figure out what the OCP scam is all about, you show up and ruin this. Do you want to help OCP avoid liability? A törvénytelenül megszerzett bizonyíték érvénytelen. A rendőrség el fogja kapni a bűnösöket, törvénytelen cselekedetet követett el. Your evidence is invalid if you obtained it illegally. I don't collect it for the court. I won't win against OCP there. It turns out I was right. That thing that OCP plans to do with charging residents of Old Detroit with additional costs, it is a loophole. It will lead to the illegal expulsion of thousands of people if you help OCP silence me. Ebből tudom, hogy a polgármester mellett pókán. Not so fast. I need to be able to trust you first. At the bank, you proved that you are more than just a tool programmed to obey OCP, but now, the stakes are higher. What is it that you expect? Since you're here, I fully expect someone from OCP to go and check my locker. I need to protect what's inside, but there's a meeting I need to keep an eye on. Too much depends on it. I will not be involved in the smuggling of contraband. There's nothing illegal about my request. I need only one box from there. The one with the inscription Bakery on the corner. The rest you can leave to OCP to pick up. I need to just spring clean my out-of-date documents anyway. Az OCP sáros. Mindig is az volt. De várjál még. Még nem akarok innen kimenni. Oké. Itt még valamit lehetett azt hiszem mókolni, vagy nem lehet? Nem lehet. Jó, megyünk tovább. Itt akkor meg vagyunk. Szereztem 3 pontot, azokat gyors kiosztjuk. Páncélig elmegyünk, azt mondja, hogy magas kárcsökkentés, robbanószerek és nagykaliberű fegyverek 25%-kal kevesebbet igen, az jó. Kiskaliberű lövedékek lepattanak a páncéladra és kárt tesznek a közelben lévő ellenségeken. Az se rossz. Az se rossz. Aztán hát kéne majd a harcra fejleszteni, úgyhogy rámegyünk a harcra is. Így szépen elosztjuk. Ezzel már szereztem annyi páncélt, hogy meg leszek vele bőven. Mehetünk is. De legfelső laksz 4 emeletes? We should vote Kuzak. The Mills guy's just another suit. He knows nothing about ordinary people. Sehol semmi. Azt hittem, hogy találok valamit, aztán mégse. Eszméletlen.
Kis dodog, hello. Móriát már végigvittem. Fent van a teljes végigjátszás a YouTube csatornán belőle. Meg itt is a VOD elérhető. Azt kimaxoltam a Móriát. Man, it's Robocop. So what? We're just sitting here enjoying the moment. Nothing suspicious. Right, officer? Itt szerintem találtunk érdekes dolgokat. Dokumentumok. Are you lost, officer? I can show you the exit if you want. Nem tévedtem el, jó helyen vagyok. Szedem a bizonyítékokat. Még most kezdtelek utolérni benne, na majd akkor belekukkantok YouTube-on. Jó van. Feltöltöttem már, elérhető az összes rész, ugye? Seems that I forgot the key, but you will tell your story at the station. Egy órásokra vágtam össze amúgy. Oha, baj van. Pisztolyjal ellenem, ti hülyék vagytok? I will not need any. You think you pay for that? Rohadékok, te! Még egy van valahol, sőt nem, még több is van. Még valahol kell, hogy legyen még egy. Megvan. Focivel kapcsolatos dokumentumok. Neked most milyen AMD videokártyád van? Meg vagy vele elégedve? Minden fut rajta rendesen, a szoftver jó. 7900 XTX izéből, a Sapphire sorozatból, a Nitro. És tökéletesen visz minden játékot, maxon igazából a szoftverrel nincsen gondom, egy bug, semmi kifagyás nem volt. Úgyhogy amit mondanak róla, meg panaszkodnak, az általában hazugság az Nvidia, mert a Nvidia párti emberek részéről. Tökéletesen működőképes hardware és szoftver egybe, ami csak fejlődik előrefele, vagy fölfele igazából. 60 foknál följebb nem melegszik a kártya, és olyan 200 és 400 watt között fogyaszt, amikor maximális teljesítményen pörög. Mert maximális úgy, hogy amikor játszok, ugye váltakozó üzét vesz fel. Árammennyiséget, de 200 és 400 watt között. Úgyhogy meg vagyok vele elégedve. Szoftver támogatás volt. Hát jó, de ez régen volt. Persze, egyébként régen tényleg voltak ilyen gondok. Most azért elég sűrűn jönnek hozzá driverek is. Azt gondolom, hogy jól is csinálják, amit csinálnak. De van itt még egyébként 7900 tulajdonos, úgyhogy immortális, ő is AMD-s. Ő is igazából szerintem pozitívan tud nyilatkozni a üggyel kapcsolatban.
Hát jóval olcsóbb az Nvidia-nál egyébként megéri, mert az Nvidia az a baj, hogy kicsit trend, és a trendet meg most minek fizesse meg az ember, hogyha ugyanolyan teljesítményt kapsz olcsóbban is. Jóval olcsóbban, ugye. És természetesen nem lebeszélni akarom az embereket az Nvidia-ról, mind a kettő kártya jó, csak árérték arányban szerintem elérhetőbb az EMD. Ezt RX 7800 XT-t engedi meg. Figyelj, driveresen most már működőképes a frame generation, dupláz bármilyen FPS-t, amivel játszol, úgyhogy bőven jó. Nvidia-s voltam mindig, most váltottam Nvidia-ra pár hónapja, de ez a szoftver jobb, főleg, hogy minden megoldás szoftveres DLSS és FSR. Ja, hát igen, szia Zadír. Nem mondom, hogy jobb, de nem is rosszabb, szóval aki nyűszök, hogy már a AMD így úgy, nem, igazából jó, mind a kettő jó. Ez már csak azon múlik, hogy ki mit szeretne magának venni, de nyilván árérték arányban viszont az AMD ez továbbra is verhetetlen szerintem. Hogyha így tekintjük. Természetesen a best of teljesítményt a 4090 fogja hozni, azt nem fogja tudni leverni, de most, hogyha összehasonlítjuk az árát, az nem is arra készült, úgyhogy azért a pénzért igazából egy dupla GPU-s videókártyát lehetne venni egyébként, hogy csinálna olyat az AMD ugye, mint régen, és hát azért dupla GPU-s videókártya az viszont már alázná a 4090-et. Mert azért azt tegyük hozzá, hogy nagyon drága az 4090. Jó kártya, de nagyon drága, túl drága. Are you like me? Are you a true environmentalist? Do you appreciate the majestic beauty of nature? And do you feel helpless? Nvidia meg mostában mindig új szoftverre jön ki 2 héten belül, 2 új Vega driver, de ez mindig is így volt, azért mert amikor megjelenik egy játék, akkor ők az Nvidia driverbe igazgattak hozzá. Úgyhogy igazából az úgy volt, ugye most elég sok játék megjelenés volt az utóbbi időben, és ez azért volt. Ezek mit akarnak? Well, well, well. Looks like Mr. Becker was right. You're up to something behind his back. These things are supposed to go to Mr. Becker, I reckon. Doboz velem marad. What will interest Becker is in locker number 17. The contents of this box are none of OCP's concern. I'll have to tell Mr. Becker that you have not given us all the material. I assure you that it will end up worse for you than for me. A közszolgálom, úgyhogy a riporter csajnak viszem a cuccot, srácok, mert az OCP szart kever. Ez tök egyértelmű, nem leszek velük. You're late. Sorry, I had to take a bus. Freaking OCP robots destroyed my car during that bank robbery. So I'm guessing you have my stuff. Szia, szia, szia! Szép estét! Mi újság, hogy vagy? Rég láttalak. Minden rendben? Speaking of which, the box. What if I lied about it? Did you ever think of that? There may be a bomb inside or the head of my sworn enemy. Do you want to know what's inside? Igen, mondja csak. If there is evidence of a crime, I would like to know it. Police officer, first and foremost. In the box are my personal belongings. Letters, memorabilia, things that actually matter to me. When you become too tough to hit directly, the scum will try to get to you through your loved ones. I understand. So we have even more in common. Once OCP takes care of my old documents, I'll have the space to deal with the Delta City issue and help the people of Old Detroit. You've helped them already, though. Thank you. Ronnie's Grocery. Leave the box there. Na, kész ez is. Mindegyik jó Wordam, igazából én mindig azt mondom nektek, nézzetek teszteket, csak több helyről, mert ugye az a baj, hogy a többség teszt, mind a kettő oldalon vannak elfogult tesztelők, és ugye az nem jó, mert nem kapsz valós eredményeket. Nagyon sok helyről szoktam nézni teszteket, hogy tudjam, hogy mi a helyzet.
Viszont ott is az árérték arány, mert én is olyan független teszteket néztem, ahol az árérték arányban ugye ott a 40-70-hez képest azt hiszem a 7800 XT az $300 olcsóbb, az meg azért már jelentős. $300 az jelenleg 100 000 forint. Hogyha jól tudom, $300 a diffi a kettő között, ugye? Vagy nem? Ja, a $300 az nagyon sok. Azért nézd a teszteket, és ki kell számítani, hogy FPS per árarányba hogy jön ki a dolog, mert hogyha mondjuk 10 FPS-sel jobb a 40-70, akkor nem ér 100 000 forintot 10 FPS. Aztán ennyi. Viszont ugye szoftveresen, vagy driveresen minden játékhoz bekapcsolható most az AMD-nél a Frame Generation, ami jelenleg ugye nyilván az Nvidia-nál a DLSS 3 plusz Frame Gem a játékon belül a 40-es szériára működik, hogyha bele van rakva játékba, viszont az AMD-nél ugye ez a technológia elérhető bármilyen játéknál most. Nyomottam, de meg vagyok, a legelső Robocop filmet idézi a játék, az újabb változatát nem láttam. Egyébként igen, nagyon hangulatos a játék. Én is nagy Robocop fan vagyok, amúgy. Yes, I'm glad you're helping her. Without that girl, OCP would put us all on the street. Still might. They did a number on a lot of families, hers included. Samantha's mother took it worse. Amikor a demót játszottam, emlékeztek ennek a demóját, akkor végignéztem az összes részt. Kivéve a harmadikat, azt még nem. She's supposed to pick up everything tomorrow. Megvizsgáljuk a holmit. Nézzük. Levél Samantha anyjának, Skye Ortiz, azért vádolják bizonyíték hamisítással, hogy lejárassák, de én nem hiszek nekik, egyikünk sem hisz nekik. Megértjük, hogy a média és az OCP egy és ugyanaz, a tetteit segítenek másoknak is megérteni ezt. Ne hagyd, hogy elhallgattattassanak. Valakinek fel kell szólalnia a nevünkben, valakinek ki kell állnia ellenük. Oké, beletúrtam a cuccába, nem baj, mert tudtuk, hogy 3 része van a filmnek, de egyébként az első volt az eredeti, mert hogy jó, ezt most jól megmondtam, nyilván az első volt az eredeti. A második, harmadik az már azért nem volt annyira ott szerintem a toppon, de az első az bitang. Több is nézhető, csak azért nem ugyanaz. Na, célok, mehetünk a utolsó és egyben főküldetésre. Azt nem tudom, hogy más rendezőktől van-e, látod, az egy jó kérdés. Csak én szerintem a költségvetésük alacsonyabb volt már azoknak a filmeknek. Is that true? Mary has to close a restaurant? 2 words. Delta City. Greetings. Waiting for the movie screening? Just browsing to find which movie would most enhance my nuke experience. Azt mondja, itt az ideje, hogy változtasson a szokásain. Kell egy kis extra rúgás. Egy óvatos, a régi szokások nehezen halnak meg. The longer you stick to a path, the harder it gets to abandon it. Amen to that. Now, tell me, what's the next job for the police's finest duo? I need information on Spike's whereabouts. That SOB. I'll never forgive him for what he did to Briggs. Luckily, there ain't much left of the street vultures after the bank heist. They're probably laying low. But now you mention it, I heard about a biker who had a crash near the riverbank just behind the mart. So, your best bet is to check out the scene of the accident, or maybe hit up a nearby mechanic. Oké, a motoros balesetet szenvedett a bandából, lecsekkoljuk a helyszínt.
Azt mondja, a Brix az egyetlen ok, amiért segít nekem. Látta valaki balesetet? You really want Megyünk justice sorba. for Briggs? We owe him. But it's more about Daniel and Gale. And I think everyone will sleep better once those butchers are taken care of. Azt mondja, látta valaki balesetet? There's this crazy old bum who hangs out around there. He's nosy. Maybe he could help. Biztos tud. Megszakadt a Are biciklivel. you positive that he escaped on the damaged motorcycle? Ja, motorra. Not so much on it as with it. From what I gathered, the bike suffered more than just a dent. I'm guessing he must have dragged it to some nearby mechanic to get it back in shape. Akkor a környéken kell lenni valami szerelőnek. Jó, menjünk. You have given me all I need. I know you're busy, but there's something that I need your help with. I will not be involved in any illegal activity. That's very presumptuous of you. I just need help finding a VHS tape in the rental place across the street. The title slipped my mind, and I assume you've got like a database or something in your head that'll make looking for it a breeze. So what do you say? Will you help me look for it? Kell neki. If it helps you stay out of trouble, let us proceed. Yeah, it'll solve all my problems. Let's go. Írók ugyanazok. Ja, az író az nem változott, igen. So there's this movie about a guy with a gun, and there's this bad guy who wants something. Na ez egy bug. Ezzel most találkoztam először, srácok. You lack vital information on the subject. A karakternek beállt a scriptje. Most, hogyha ezt újra tölteném checkpointról, működne. Csak szerintem script beállt, és nem mozog rendesen az animáció, script nem indult el. Ez az első komolyabb bug, amit látok. Jó, hát ilyen van. Nekem ez igazából nem okoz problémát. Okay, let's start searching. Na itt most már jó lett a script. Something to do with the Bible, saints, cosmos, or whatever. Let's start by checking the thriller and drama sections. Should we ask? Thriller és dráma. Forget him. He has no idea about movies. He thinks that Salamanca deserved the Golden Piston for the best picture. I heard that, and it did. Garden of Earthly Delights. Oh man, great movie. Very elegant. Panned by the critics though. But the director is a badass. He personally showed up to one of those ceremonies to accept the award for the worst movie of the year. We do not need to bow to outside pressure. Easier said than done, my man. Azt mondja, hogy jelentek nyomás alatt készülnek. Kérem, ne engedj a nyomozásnak. Bátorság kell az, hogy ellenállj a nyomásnak. It takes courage to not give in to the pressure. Oh yeah, it does. But hey, if that director can resist it, then why the hell can't I, right? But let's get back to it, because that's not our tape. Jó, és akkor a thriller. Nézzük a thriller szekciót, mit találunk. Nincs egyezés. Ott is van még egy. Kind Shepherd? Love that one. You know, that movie could have never happened. The director threw out the script after reading a couple of pages. Thankfully, his wife picked it out of the trash, and after reading it, she forced her husband to give it another look. Everyone deserves a second chance. Do we? I'm not so sure about that. Alex Murphy kapott egy második esélyt, csak egy alantas ember gondolhat ilyet. Mindig van visszaút. There is nothing that you cannot come back from. Spoken like a true good shepherd. Anyway, I don't want to spoil the mood, but that's not the tape we're looking for. Oké, keresünk másikat. Mi a következő? How about you check in the sci-fi and action section? I'll have a look at horror. Sci-fi. Kezdjük azzal.
Nincsen keresett könyv, vagy film. Itt van egy. A hajnali jeges út. Hallod, ez egy könyv címének is elmenne, Devil Angel úr. It's just shown with a different sensibility to what we're used to. Maybe because the guy's European. You know how they are. It's different. It's cool is all I'm saying. Recognizing beauty in something ugly is a unique feature. Doesn't pay the bills, though. Then again, I don't have bills to pay anyway. Ismered a filmeket, van benne érték. Az adóelkerülés bűncselekmény, találjátok valami értelmeset, jó legyen ez. There is value in that. Yep, there's nothing better than a good movie. But we're still missing our tape. Milyen kazettát keres? Jó, legyen az akció. Nem. Már egy azt írja, hogy megvan. Megvan. Celestial Decay. Classic. Still waiting for a sequel. But the guy who did that one has never made a part 2 in his career. But he said that if he ever did, he'd do a sequel to that one. How do you feel about that? Sequels, remakes, comic book adaptations, etc. Hálamosak utánzatokká válni, reményt ad, hogy van még valami. They give hope that there is more. Yeah. Plus, you get to meet the characters you liked again. That's why I don't hate them. Anyway, risking to sound like a broken record, that's not the tape we're looking for. Hát öreg. I think I found it. De jó, hogy bejöttem veled, ő találta meg. Me, sire. But here it is. Isn't that the tape we're looking for? Na hát ez remek. Tape? What tape? You like movies? Do you want to shoot an action movie? I think I'll wait till it comes out on VHS. No. Camera, action! Ez... Crap! I need a hand over here! Ezek hülyék. Do you need assistance? Passz. Ez most mi volt, ember? Ide jöttek a videótékába felfegyverkezve, normálisak? Hülye, hát esélyük nem volt. Nem baj, körülnézek. Passza. Kell segítség. Szia, Desert. And then everyone starts shooting. It all happens so fast. Where is Pickles? He ran out the back door. Where will I find him? I don't know. But homeless or not, you still have to give an address to get a membership card. Try the computer. Maybe you'll find something there. Oké. Öngyilkos küldetés volt amúgy, igen. Én se értettem ezt. Tudjuk be annak, hogy be voltak drogozva. Oké, kell nekünk a Picklesnek a neve. Megtaláltam. Megvan a cím. Mehetünk. Egy jó filmkölcsönzés volt.
Keresd meg Pickles-t, keressük meg, de hova ment? Hát maga. Greetings, citizen. Ah, the best cop in the hood is back. How can I be of service? I am here in regards to a fugitive. Oh, damn. What is wrong with this thing? I need to get that car down, or God knows what might happen. Can you help me out with this? It's new and I don't know where I put the manual. I will use the valve. Go on then. Okay. Let's see how it's done. Szkenneljük le. Hidraulika meghibásodás. Az jó, hogyha megnyomom? I thought you knew how to bring that car down. It can't be that hard. Egy is lehet. Pop the hood. So, do you know what the problem is? Tudjuk hát, hogy mi a probléma, egyáltalán szkennelek kettőt. The coil has been disconnected. That would... Spark plugs are not the main culprit. There is no power. Aksi. Battery is fine, stable. Rendben van, 12 volt felett van stabilan. Oké, mi lehet a probléma? Hadd nézzem. Látom, haló. De látjátok, hogy mi a gond? Aha. Hát nem ez. Basszus. Ide-oda, szia, szép estét. Pillanat, mindjárt beírlak, egy pillanat. Na, kinek van ötlete, hogy mi a gond? Baszeg, miért most tegyük be? Hát egy szkennelem már fél óra ezt a szart! I detected an electric current inside the cooling tank. I recommend grounding it to fix the problem, but I am sure... I'm guessing it's an easy fix. Oké. Földelés. Most jó. It started. We're on the money. Pillanat, beírlak ide-oda. Robocop. You are one serious Swiss Army man. I am best at catching criminals. I should get back to it. You said earlier you were looking for someone. A biker. Have you repaired any motorcycles recently? As a matter of fact, I did. This big, chunky guy showed up. Bald head, big ears, and spiky beard. Wasn't really warm and cuddly, but he paid cash in advance. So why would I refuse? Do you know the whereabouts of this individual? beírtalak. I don't, but he asked me if I do paint jobs too. Then showed me a ripped out page that had a tattoo design on it. He asked me to spray a mean-looking bird onto his gas tank. Azt mondja, neked is fújjak egy gonosz maradt benzin tankjára. Meséljen a tetoválásáról. Azt mondtad, absztrakt madár. What was the design you sprayed onto his motorcycle? It was some sort of bird, but I don't know what it's called. I'm not a botanist, but it had a bald head. Meséljen a tetoválásáról. Why do you think the design was intended for a tattoo? The page he handed me had other graphics, which were clearly tattoo designs. And, as far as I remember, it had the address of a tattoo parlor that's close by printed on the bottom of the page. Azt mondja, hogy... Thank you for the information. Proceeding to the tattoo parlor. Egy baj szokott lenni a kocsikban, a negatív vele egy vezetékes rendszer van, a súlycsökkentés a spórolás miatt. Nem jó a test. Ja, értelek. Aha, akkor földelni kell, aha. Keresd meg Pickles-t.
Na, elvileg a Pickles az idejött valahova. Nincs jelen a közelmúltbeli használatnak. Itt se, utolsó. Az ajtót nemrég kinyitották, mert... You're all right. Megtaláltuk. Talk. I overheard some torchheads saying that they were running away from the cops and went through that video store. They had a wad of drug money on them and didn't want the cops taking it, so they hid it in one of the VHS cases. I misheard the title, so I needed help. Nem erre jelentkeztem, azt mondja, még több segítségre a szükséged, amiért hazudtál nekem. Ennél jobb problémáid is vannak. You need much more help than that. We all got problems. I fucked up, I know. And I get that you're on a mission to save my life or something. With all that great advice of yours, it takes courage. Sorry to disappoint you, Dad, but I'm lacking in that department. There's just one thing that I need right now. Which is? All I need right now is a fix. So, let me keep the money. You won't hear me asking about anything else. Are you asking a police officer to leave you with money from nuke distribution? I know you're a police officer first, but can't you be a friend this one fucking time? Hát ez a baj, hogy ez nem fog így kijönni belőle. I am not doing this as a police officer. I am doing it as a friend. Hand over the case. You can't do this to me, man. I just did. Fuck you, Tin Man. I earn that money fair and square. Hát ez van. Ebből sose fog kijönni, hogyha mindig ezt csinálja. Menjen a stream, hozzáteszem magától. Twitch! Ezt mondtam, látod ide-oda, hogy a Twitch nem tudom mit csinál, meg hogyan csinálja. Nem is értem. Nem tudom mit baszakodnak velem, de ezt csinálják. De örülök neki, hogyha működik a 1080p normálisan. Hurrá, király. Jó hír. Lényeg az, hogy megy, úgyhogy csak nálad volt ez. Hát, ugyanúgy, ahogy csak én kaptam magyarok közül azt a bant, amit megtámadtak ilyen extensionen keresztül botta. Nem tudom kinek a számlájára írható, de valakinek. És ezek az a baj, hogy ugye lehet mondani, hogy véletlenül rábasztam mindennel, de túl sok a véletlen egy beesés itt. Ezt mondtam már, csak ugye nem foglalkozok vele, hanem akkor is így megyek előre. Csinálom a tartalmat, aztán kész. Ezt felőlem padlóra küldhettek 66-szor, akkor is előre fogok jönni, mert attól a játékstílusom az nem fog változni. Ugyanúgy végigviszem hardcore játékokat, más meg ugyanúgy fél órát fog belenézni, csak azt nem tudja végigvinni. Innentől kezdve teljesen mindegy, hogy hányszor akarnak padlóztatni. Mindig ezen lesz a hangsúly, meg rajtatok. Engem csak az érdekel. Így van, pontosan ez a lényege. Ez. Full metal armor and you still want piercings. Hey, respect. A hülye azt mondja, teljesen félpáncél, és mindig piercinget akarok. Tisztelet. It'll really bring out that jawline. Mit szólnál, ha kihoznám az állkapcsodat? Az ellenkezik rendőrségi magatartási kódexsel elég sebb helyen van. Legyen az első. Hey man, no pressure. I was just trying to be helpful. Anyway, if you're not here for inking, what do you want? A biker called Spike. I heard he was your customer. Ennek most csúnyán beszóltam. I don't serve no bikers. Don't know who told you that, but it's a load of bull. Hát nem is azt, hogy lesz a maxér, csak csinálom a dolgomat, nekem ez a dolgom. Streamelek és ennyi, tudod. Nem veszem már fel ezeket annyira, mint a múltban, mert ez volt a cél, hogy felvegyem, nem veszem fel. Kész.
Attól nem lesz jobb a stream, hogyha felveszem, és akkor állandóan csak idegeskedek meg, rage-elek minden szaron. Személyes érzett tömb, keselyük. Kapon, szia, köszi szépen a csírt. Oké, nézzük át a helyet. What next? You're gonna try to tell me that I'm smuggling Az ügy szempontjából lényegtelen. Do you? You still here? I don't Ez want itt my mi? customers to confuse my part. Motoros szemüveg. És a I kulcsok. found evidence of your connections to the biker gang. I'm not telling you nothing, cop. Spike and what is left of the street vultures are going down. It is your Ja, choice if you want to join them. Ah, fuck. I Na most told az him not to utóbbi időben come in megy is here when he was egyébként so a hot. élvezeti He brought faktor this az jó. on himself. Where is he? He's got a place nearby somewhere, but I don't know where exactly. I am afraid this information is too vague. His motorcycle must be parked outside. It's some sort of chopper. I don't know. You can check the plate number on that photo. Wise choice for a scum. Nagyon sok jó játék van, meg lesz is, hallod? Tele vagyok, I can't padlásig van concentrate játék. with all those reflections bouncing off your armor. Oké, elméletileg. Nézzük csak. Rendszám megszerzés, oké. Találd meg a megfelelő motorkerékpárt, menjünk. Hey, Robocop. Mr. Mills would like to have a word. He's waiting in the car. Na, mit akar a Mr. Mills? Közben itt megjelent valaki, vagyis hát nem valaki, hanem ez a Mr. Mills, az OCP-s csóka. Nézzük, mit szeretne. It is an honor to finally meet the hero of the city in person. It's a shame that our basketball team can't fill us with similar pride. Yeah, just lost to Atlanta. Some say it's because of a lack of team players. Do you think it's that important? Being a team player? Igen, az együttműködés növeli hatékonyságot. Cooperation among police officers helps increase efficiency. And not just among police officers. I'm glad you look at it that way. As for me, I have always valued team play. That was the way things were when my parents worked for the city. My grandfather used to tell me that this neighborhood was a great place for an evening stroll. Now it's different. Kuzak allows the city to be taken over by criminals. He can't stop it because he's not a team player. He fails to realize that OCP has given this city its most precious treasure. You. I want to work with you and OCP to improve this city. I want to take care of your interests. It's about time someone did. But to make it a reality, we would need your support. So, what do you think about getting involved in politics? De hogy politizálok én, hagyjál már. Állampolgári kötelesség, nem? Távol tartom magam, passzív megfigyelő vagyok. Hát nem tudom, mit mondjunk neki, mert igazából, ja, mondjuk ellenük fordíthatom. Involvement in politics is a civic duty. I'm glad you think so. You are the symbol of the city. Everything you do, everything you say has a political Az, hogy részt veszek esetleg a politikában, nem azt jelenti, hogy az ő oldalukon fogok állni. You should choose what you want to represent. Incompetence and unaccountability, or partnership and determination. Only one of these paths leads Detroit to its former glory. You say you value team play. Together, let's form a team for the good of this city. We have a common goal. Together, it will be easier to achieve it. You'll have to forgive me. We're already late for another meeting. Now think about what we've discussed. About what we could do for this city. Kiderül, majd erre kíváncsi leszek. Together, as a team. I count on your support. Erre majd itt kíváncsi leszek most eléggé, hogy mi jön ki ebből, mi sül ki ebből. Oké, mehetünk tovább. Menjünk motort keresni.
Itt. Spike motor kerékpárjának rendszáma nem egyezik. Oké, ez nem az a motor. Itt van több motor is. Átnézzük. Mit mondott, milyen izé volt a festés a motoron? Tűz? Nem. Kell még nekünk motor. Itt is van egy motor. Nincs vagyok, hogy mit vesztette. Korábbi történetekből a hatalmi játszanás már itt is benne. Ja igen. Hát elvileg ez a második és a harmadik rész között játszódik talán. Spike motor nem egyezik a rendszám, itt se jó. Hol van még motor? Lát még valaki motort? Várjunk csak, itt még van valami, azt írja. Nem, ez csak a őrzet. Nem tudom, hogy hol van még motor, mindjárt megnézem. Motor. Itt az autós műhely. Ez lesz az szerintem. Nem, ez se az. Hol a motor? Nagyon el van dugva ez a motor valahova. I don't care if OCP lost some money for once. Ó, ott is van motor, vagy azt már néztük? Nem, ezt még nem néztük. Itt nagyon benn van a sikátorba. Ez lesz az. Megvan! Most meghalsz, öcsi. Megtaláltuk. Most vége lesz a dalnak. Várjál, ez milyen ház? I'm so glad you're here. I can deal with screams and fights, but this music is driving. Körbenézek, hogy vannak evidenszek, hama. Vannak ám, oda nézz, már találtam is. Nagyon körül kell nézni. Majdnem itt maradt az oktató. El se volt veszve. Hát ő egy helyben volt. Ő a motor. De. Jövök. Still no joy with the broadcast. Be quiet. Yes, they're working in no time, Mr. Rendell. Sir. Yes. You won't screw it up. Itt hárman meg fognak halni. Just like he used us. He hired us, and he failed to deliver. That's when we went to get what we were owed. Oh. Talk about a sore loser. You had your chance and you blew it. Now it's the toy chance turn. Deal with it, biker bitch. It's a shame I'm stupid. But I appreciate it. Oh shit, we've got company. You weren't invited. Let's crush this tin can. Ez ennyi. Túl sokat nem kellett velük cicózni. Jos, összedek mindent, azután beszélgetünk az úrral.